Sziasztok! Ugye megint ezt a neves gépezetet csináljuk, amint tudjátok. A következő név az legyen Rebecca. Rebecca? Egy kis zöld valami éges zöld. Ott most jön a Reka, úgymond Réka. Most pedig jöjjön mondjuk a Kriszti. Jó. Krisztina. Ó, egy hambi. Most pedig jöjjön Csilla. Oké. Jó. Dominika. Oksa. Leila. Remélem, jól értem amúgy. Jöjjön a kövélény. Egy Ramona. Na. Oksa. Na után lesz egy Norina. Ha volt, akkor I'm so sorry. Ja, pedig most jön a Miriam. Oké. És pedig a... Nem. A Bella név. Most pedig a Gréta jön. Srácok, még egy utcsót írok, az pedig legyen egy Katalin. Kati az volt, de Katalin az még nem. Jó, még egy utolsó lesz az Ivet. Oké, és a Betty lesz most. Már nem fér bele a Betty. Ezt gyorsan megírom. Oké. Ha akarjátok a neveteket, írjátok meg kommentbe és lájkoljátok.